Sziasztok! Itt vagyunk az új adásunkkal, Danival és Anitával. A mai műsor programja nagyjából a következő. Rövid programajánló, egy kis visszakanyarodás a sziget szellemeihez, majd háborús mezőkre térünk, és a nyugaton a helyzet változatlan kapcsán beszéljük meg a háború borzalmait filmvásznon és azon kívül. Na, ez jó volt? Nagyon jól összefoglaltad szerintem, amiről már beszélni fogunk. Köszönöm szépen. Na, igen, tehát a programajánló az most egy kicsit ilyen misztikusan vezettem fel, ugye, Dani? Nem tudni, hogy itt igen, mi lesz. Igen. Na, tehát, hogy elkezdtünk tegnap nézni egy sorozatot az HBO-n. Az a címe, hogy The Rehearsal, a próba, gondolom magyarul ez a címe. Hallottál erről? Nem. Nagyon, nagyon érdekes koncepció. Én a 444-en olvastam ezzel kapcsolatban egy cikket, tehát nem erről egy cikket, hanem volt erről a Be Real startupról egy cikk, hogy ugyebár ez mennyire egy ilyen fura koncepció, ugye az a lényege, hogy egy olyasmi legyen, mint az Instagram, csak ne legyen ez a filtrezés, és alapból az, hogy megvan szabva, hogy mikor rakhatsz fel képet, és akkor kapsz egy értesítést, hogy akkor most lőj egy fotót, és akkor bírja, lássák az emberek, hogy ilyen a te életed, nem az, hogy izé, hogy éppen a stúdiódba igazítgatod a seggednek a látószögét, hanem igen, legyen valami rajtás, furcsa mód, ezt ugye egy applikáción keresztül, mert abból egy ilyen abszurdum. És ebbe a cikkben volt megemlítve ez a sorozat is, ez a The Rehearsal. Most úgy látom, hogy 6 része van, nem tudom, hogy ebből lesz több folytatás, vagy valami ilyesmi, de hogy az a koncepciója, hogy az alap gondolat, hogyha elégszer elpróbálunk egy adott szituációt az életben, akkor fel le tudunk készülni a valós életben. Minden eshetőségre. Igen, erre a helyzetre. Tehát, hogy az első rész például az arról szól, hogy valami egy srác, ez így, nem tudom, valami ilyen trivia csapatban van, tehát ilyen kocsmakvízekben ott ezért nyomatják, és hogy egy beazudta a csoportársaknak, hogy ő neki van ezért mesterdiplomája, de hogy nincs is, és akkor hogy ezért fél elmondani ezt az egyik ilyen csapattagjának, mert fél, hogy mit tudom én, mondjuk lehet, hogy erőszakig fajul a dolog, meg mit tudom én, és akkor így ezért elpróbálják ezt a jelenetet annyiszor lehet, de hogy ilyen nagyon, nagyon csavaros az egész, mert ugye már a műsorvezető is az a, milyen, emlékszem a nevére van? Jó, nem emlékszem, Nathan. Valakit egy gyorsan megnézhetem. Jó, tehát, hogy így alapban, amikor már találkozik ezzel a figurával, és leülnek megbeszélni ezt az egészet, akkor így bedobja egy bizonyos ponton, hogy hát most ez hogy érzed, eddig jól megy ez a beszélgetés, nem? És azt mondja, hogy igen. Azért, mert én ezt a beszélgetést már előre már lemodelleztem, és már ezerszer elpróbáltam, beküldtem egy csapatot, valami szerelő brigádot a lakásodba, hogy mérjék fel a lakást, megcsinálták az exakt replikát, és aztán egy faszival elpróbálta, hogy egyes mondatok azok hogyan Nathan jönnek ki. Fielder. Nathan valami Fielder. Aha, igen. Most ilyen félig norvég akcentussal, félig magyarra sikerült kimondani. Nagyon norvég már valaki. Na hát nem azért, csak nem, ez nagyon ilyen germánnak hangzik ez a név. Mindegy. Igen? Hát és hogy igen, ez erre keres választ, hogy így el lehet egy a végtelenség próbálni egy jelenetet, és ezzel fel lehet készülni az élet dolgaira. És ilyen nagyon ilyen mindfuck jellege van. Nekem nagyon creepy az egész. Szerintem, vagy hát nem tudom, engem kiborított, amikor néztük, hogy ilyen... tényleg olyan jellegű apró dolgokra készülnek fel, mint hogy milyen magas a szék, és hogy az milyen érzést kelt benned, hogy egy emberhez képest ugye magasabban ülsz, vagy alacsonyabban, hogy nem tudom, mikor rendeld meg a pizzát a bárban ahhoz, hogy így a beszélgetés folyamán így pont jókor legyen kész a pizza, meg tényleg ilyenek, és nekem viszont így az volt az első gondolatom, hogy amikor ilyen szorongás kezelési stratégiákról van szó, akkor ez pont, hogy a rossz megközelítése ugye így a stressznek és a szorongásnak, mert hogy
az egy illúzió, hogy te mindenre és bármire fel tudsz készülni. Tehát, hogy ezt hiába csinálja baromi profin a csávó, hiába modellezi le az egész kocsmát, hiába hív statisztákat, hiába csinál ugye ilyen background checket, meg research-et, meg mit tudom én mit. Attól függetlenül nem tudsz egész egyszerűen felkészülni minden apró esetőségre, mert hogy pont amiatt, hogy ugye emberek vagyunk, feljöhet egy csomó más dolog, és ugye ez nem is jó módja a konfliktus és stressz kezelésnek, meg a szorongás kezelésnek, mert hogy ezzel tényleg csak egy ilyen illúzióban ingatod magad, hogy kontrollod van egy szituáció fölött, miközben valójában nincs kontrollod, és hogy igazából azt kéne megtanulni, ugye kezelni, hogy bele tudj állni ebbe a stresszérzésbe, és hogy ezt kibírd, és hogy ennek ellenére, tehát hogy ezt ne hagyd, hogy ez átvegye a hatalmat a fejed fölött, meg a viselkedésed fölött, hanem elfogad, hogy oké, most így érzem magam, ez egy rohadt szar szituáció, megpróbálom a legjobbat kihozni belőle, és aztán utána vége van, és lépek tovább. Na mindegy, de hogy emiatt nekem ez egy ilyen nagyon-nagyon furcsa koncepció, ez, ami itt történik, és közben soha nem lehet tudni, hogy valójában mennyire megrendezett már eleve maga a sorozat. Aha. Mert ez úgy van előadva, mint hogy ez egy ilyen konzultáció lenne. Tehát, úgy van előadva, mint ezek a doku, reality, valamik, mint a Say Yes to the Dress, meg a mit tudom én, amikor így kitakarítanak ilyen OCD-s emberek lakásába, meg tehát, hogy kb. Így van ugye felépítve az egész. Tehát nem is lehet tudni, hogy most az egész ez egy rohadt nagy színjáték, vagy csak a fele színjáték, de hogy én pont ezen agyaltam, hogy ez még egy ilyen dupla ilyen érdekes twist az egészben, mert hogyha az egész egy színjáték is, akkor egy baromi érdekes gondolat, ha meg nem, akkor meg a szembeség. Hát akkor meg nagyon pro, igen. Nem mindegy, szóval egy baromi érdekes sorozat, és hogyha valakinek van ehhez idegzete, akkor annak ezt szerintem... Mondjuk azzal kapcsolatban, hogy mondtál, ez a két dolgot mondanék, egy az, hogy szerintem egy az, hogy nem próbálja meg a sorozat az bebizonyítani, hogy az, hogyha elpróbálod rengetegszer egy adott helyzetet, akkor a valós életben is sikerülni fog, hanem pont, hogy ezt egy kérdésként veti fel, és inkább keresi rá a választ, nem állítja azt. Jó, jó, szuper. A másik meg, hát hogy jó, nyilván nem lehet felkészülni minden váratlan helyzetre az életben, végtelen gyakorlás által, de szerintem igenis szűkíthető a meglepetéseknek az a igen, számos. Csak azt mondom, ugyanez hogy a... de én nem ezt mondom, hogy nem szűkíthető a meglepetések száma, hanem azt mondom, hogy ez egy ilyen téves illúzió, hogy mindenre lehet, tehát hogy minden fölött lehet kontrollod, és hogy főleg amikor ennyire ilyen szinten részletesen kidolgozzák, akkor az tényleg egy ilyen illúziót ad, hogy még azt is tudom, hogy lesz-e rost a narancslevemben, vagy nem. Hogy ez egy ilyen... Hát de azért az nem teljesen téves, vagy nem, amiről te beszélsz, azt én úgy értelmezem, hogy persze, ez most felkészít egy csomó helyzetre, de hogyha olyan is, hogy történik, amire nem készültél fel, akkor meg annál jobban bepánikolsz, nem? Hát igen. Nagyjából igen, szerintem ezt próbálom. Ezt mondjuk igen. Jó, igen. Hát ez... És ez történik is benne, hogy ugye van egy olyan, tehát hogy történik egy-két olyan dolog, amire ugye nem számítottak. És akkor ugye meg is akad, hogy most akkor mi lesz? És hogy ugye Márton mondta, hogy jó, de hogy ez azért nem ugyanaz, hogy most ez az ember itt izgul, amiatt, hogy mit tudom én, nem volt diplomája, hogy ez nem ugyanaz, mint amikor valaki egy ilyen generalizált szorongással él, és igen, ez így van, hogy ez nem ugyanaz, viszont közben meg, ha belegondolsz, azért nyilvánvalóan vannak ott olyan issúk a háttérben, amik miatt valaki tizen akárhány éven keresztül azt hazudja, hogy ő neki van egy diplomája, ami neki valójában nincsen, és hogy ezzel ugye jár kell, és ezzel él, hogy a legjobb barátai ugye küldözgetnek neki munkaajánlatokat, meg mit tudom én, miközben, igen. Ja, hát persze, jó, de hát igen, de az meg egy másik téma lenne, vagy ez egy másik, tényleg ez egy tök másik kezelést igényel. Itt most, ha jól értem, nem ez a cél. Hát igen, csak hogy azt mondom, hogy ez egy ilyen apró, ilyen tűzoltás, ami igazából nem fog az de ez egy sorozat, ami a tűzoltás hatékonyságáról beszél, akkor nem az a lényege, hogy most amúgy lehet, hogy a tüzet meg is lehetett volna előzni.
Na jó, de szerintem maga a tűzoltás sem hatékony, ezt próbálom mondani, hogy... Hát nem, most jó, ezt nem tudjuk megítélni, most abban az első, itt a pilot részben, ott mondjuk pont így hát is de láttad, sikerült. De láttad, nem, mert a vége az nem 100%-os Hát ott a jó, vége. hát... Mert hogy ott meg ugye belekerülnek pont abba, hogy most lelövöm itt az első résznek így a poénját, de hogy ott ahhoz, hogy ugye minden smoothul menjen, ahhoz előre megszerzi a csávó a kérdéseket a Én quiz-estre. kvízestem vallja be az ének, ott ennek a barátjának a srác ezt az igazságtanságot, de hogy az is neki egy kritériuma, hogy oké, okay, hogy bevallja, de meg is akarja nyerni a kvízestet. Hogyha Igen. emléri meg, akkor így akkor alapból az egész borulhat. Tehát, hogy és akkor a műsorvezető az meg valamilyen ilyen agyafurt módon így kideríti, hogy azért, hogy milyen kérdések lesznek elhangozva, és nem így betanítja neki, hanem így ilyen, hát ilyen inception módon, tehát így így elszúrja az elhír. infókat. Tehát, hogy mit tudom én mondjuk, hogy minek a következő, vagy melyik év volt az, ami, vagy nem, és minek a következtében fejezték le 16. Lajos királyt a Franciaországban, és akkor 1789-es francia forradalom, és akkor ugye, mit tudom, hogy mennek be a raktárba, és nézd, a jelszó, az, vagy mi a kód az 1789, pont mint a francia forradalom, úgyhogy ezt és így ilyen beépített izéket is felvesznek, hogy mit tudom, valami munkás itt dolgozik az utcán, és akkor oda mennek, milyen magas épületet, nem olyan magas, mint a Burj Tafa, nem tudom hol, ami a világ legmagasabb legmagasabb épület, épülete. ez ilyen izék. Ilyen, egész abszurd. Ez zseniálisnak hangzik amúgy. Hát de amúgy abszurd zseniális. Az szokálkoztad tehát volna, ugye, ezért gondoltam, hogy ezt is hozom meg most még, hát ugye két részt láttunk így a hatból, hát majd befejezzük szerintem a többit is a jövő héten, ezt nem lehet tovább tárgyalni, de hogy ez így már alapból így egy de egy érdekes... érdekes, abszolút, meg igen. Hát így nekem azért jutott eszembe teljesen, ugye a Színek Doké New York, azt te láttad, nem, Dani? Nem. Na, az azért, hát pedig az komoly. Hát ugye, az is ugye ezt járja körül, hogy egy ilyen rendező ugye az élet teljes leképezését akarja megrendezni, és majd épít egy új Manhattant, ahol már önmaga is már önmagának a replikája, tehát egy ilyen, itt teljesen egy önmagába fordul, de ilyen hihetlenül lehúzós film amúgy, és hát itt is ez ma, hogy egy ilyen teljes elmezavar. Aha. Na minden, nagyon, nagyon érdekes, úgyhogy The Rehearsal. Ajánlom. Jól van. Na, mondjad akkor a utólag támadt gondolat, mert mondjuk ezt visszatérünk kicsit ugye a Sziget szellemeihez, mert hát azért a Sziget szelleme és adás után beláttuk, hogy hát itt nem mentünk valahogy nagyon mélyre, de hát nem tudom, most lehet, hogy neki futunk még egyszer egy kicsit mélyebbre ásni, aztán meglátjuk. Tehát Dani a szó. Igen, mert szerintem elsőre nekem a film az első olyan volt, hogy kicsit így kívül tartott magán, mert azt éreztem, hogy minden allegorikus, de közben, és egy kicsit el van túlozva minden. Ezt beszéltük is, hogy igazából a túlzása szerintem a művészetnek az egy abszolút szükséges eszköze, de itt valahogy én is azt éreztem, hogy nem, mivel nem volt elég életszerű, ezért nem tudtam ilyen komplex belelátásokat tenni, hanem így követtem a cselekményt, értettem a drámát, de úgy nem nyíltak meg ilyen új utak, vagy ilyen ösvények a gondolkodásommal, hogy hova lehetne ebből eljutni, de másodikra már sokkal, sokkal inkább. Na és akkor, tehát hozzátett, hogy most írül néztem. Az biztos, hogy hozzá, igen, ezt akartam is kérdezni, hogy az írség, vagy hát angol, de hogy az eredeti nyelv az hozzátette, a másik meg hogy nem vagyok biztos benne, hogy ezt a túlzásos dolgot, ezt egyáltalán a podcasten beszéltük, vagy azon kívül, mert... Lehet, hogy azon kívül, hogy megbeszéltük. Mert, igen, mert ugye azt megemlítettük, hogy én a Puzsér podcastben hallottam, hogy azért, hogy elkezdte fikázni, aztán kilőttem, de hogy végül nem tudtam meg, hogy mi a baj ezzel az egésszel, és aztán azt mondtad, hogy te meghallgattad, és hogy ott az kifogásolta, hogy ez túlzás, hogy levágja az ujjait valaki, meg ilyenek. Hát azt mondta, hogy annyira nem életszerű, vagy annyira nehéz volt ezt így komolyan venni, annyira túlzó,
hogy neki az kiúszta alul a talajt, hogy így hogy belehelyezkedjen a filmbe. És Aha. ezzel valamennyire egyetértek, csak azzal nem, hogy ez egy feltétlen probléma. Van olyan szerintem, hogy így tudatosan kilök a nézőt a film, és az arra akarja rávenni, hogy metaforikusan gondolkodjon. Ugye ők is aztán megértik, hogy a Mother egy ilyen film. Meg ez is talán a Fast and Furious 9 is, amikor már az űrben mennek az autók, nem? Tehát, hogy... Arról nem tudok sajnos. De ilyen lehet, igen. Amikor a Fast and Furious 1 is talán. Ott mi ott is telibe vágja valami vonat az egyik autót, aztán Vin Diesel kiszáll, és még ott elkezd ott ordibálni. Igen, de szerintem ott valahogy ezzel be akarják húzni a nézőt, csak... Jó, hogy mondtam egy párhuzamot a Fast and Furious és a Sziget szellemei között, ez most ez egy biztos jó. Állás neked mindenki. Én egyébként nem is tudok ezzel egyetérteni, mert szerintem abszolút nem volt egy olyan célú túlzás, hanem szerintem ez egy fizikai térbe helyezése annak, amit a Colmot áttél igazából. Én ezt úgy értelmezem, hogy nyilván amikor bármilyen szakítás van, akár szerelmi kapcsolatból, akár barátságból, az mind a kettő félnek kurva nehéz, annak a félnek is, aki úgy dönt, hogy megszakítja azt a kapcsolatot. És hogy szerintem ezt sokkal egyszerűbb úgy ábrázolni, hogy ezt kihelyezi egy ilyen fizikai fájdalomba és térbe, mint hogy megpróbálná ennek a lelki dolgait annyira mélyen ábrázolni. És hogy arra gondolok itt, hogy szerintem egy szakítás után például baromi nehéz az, amikor a másik fél még próbálja ugye újra feléleszteni a dolgot, vagy visszajön válaszokért, vagy nem tudom, és akkor az ember azt érzi, hogy igazából én már szeretnék ezzel végezni, és már nem szeretnék ebben én már részt venni, és a fél karomat odaadnám, hogy békén hagyjon, mert nekem is fáj az, hogy ezt ugye bolygatjuk, és hogy erről folyamatosan beszélünk, ez az egyik fele. A másik meg szerintem az, hogy ez nagyon jól illusztrálja azt, hogy ez a Colmnak is egy mennyire fontos dolog volt, mert nem a fülét vágta le, vagy nem a haját vágta le, ami egy jelentéktelen dolog számára, hanem a kezét, vagy hát az ujjait, ugye, amivel azt is szimbolizálja, hogy ez egy baromi fontos dolog neki, hogy ez még fontosabb neki, mint maga a zene, pedig ugye az volna neki ugye elméletileg a legfontosabb, hogy ő ott alkosson valami maradandót. És hát ez szerintem ezért. Mi a fontos dolog? Mert én második nézésre azt mondanám, hogy nem az a fontos dolog, hogy megszabaduljon a Pedriktől, vagy valami önállót alkosson, hanem pontosan az a fontos dolog neki, hogy Pedrikkel alkosson valamit. Mármint, hogy az a szemben, amit mond, hogy azt mondja, hogy ezt azért csinálom, hogy kilökélek az életemből, az a szemben szerintem így második nézésre bennem abszolút az volt, hogy nem ez a cél, mert pont azért vágja le azokat az ujjait, amikkel egyébként zenélni tudna, és önálló alkotást tudna létrehozni, helyette ezeket vágja le, egy ilyen brutális húzógesztusként, pont azért, hogy ebből szítson valamit a Pedrikben, akire válaszul, csinál szintén valami drasztikusat, és elkezdődik kettőjük tánca, és nekik az lesz az alkotásuk itt az életük végén, amikor szembesülnek a halállal, arra jönnek, hogy valamit most már kezdeni kell magukkal, főleg a Colm jön rá erre, de utána Pedrik is partneré válik, ő is tényleg kétszer kiszállhatna ebből, de a legvégén sem száll ki, azt mondja, hogy akkor folytassuk, mert még mindketten élünk. Ez egy tök jó magyarázat, de ez is igazából csak alátámasztja azt, hogy szerintem ez egy tök jó ilyen fizikai illusztrálása szerinted... annak, ami végbe megy benne. Szóval én ezt abszolút nem tartom túlzónak, de az is lehet, hogy csak Skandinávia megedzett minket. De miért most akkor azt mondta, hogy a végén ott így ez a tart az egész konfliktus? Igen. Hát abszolút tart. Hát szerintem, ez nincs itt abszolút. Tehát azért nem, de hát hogy ez az izé, most, hogyha utána olvastok, ez mindenki ezen elmélkedik, hogy itt most hogyan kell a végét értelmezni, és szerintem ez mindenkibe úgy csapódik le, ahogy tetszik. Lehet, de nekem azért elég egyetem, mert pedig azt mondja, hogy jó, hogy a polgárháború is úgyis majd folytatják valamikor, mert ugye a Kolmaz próbálja így elsimítani az ügyet, hogy ott is túloldalon is abba hagyták, mi is hagyjuk abba, pedig azt mondja, hogy ott se hagyták abba, majd úgyis ott is újra kezdik, és ő se akarja abba hagyni. És ahogy ma is Észak-Írország meg Írország az két külön állam,
Én úgy érzem, hogy ott sem szűnt meg ez az ellentét, így sem tűnik úgy. Nem tudom, de hát most mi azt mondja, hogy bármikor vigyáz a kutyára. Úgyhogy... Igen, de a kutyát azt szerette végig. És az az, ami nekem azt mondja, hogy igazából ugyanúgy a legfontosabbak ők egymásnak, csak a viszonyukat áthelyezték barátságról, ugye ellenségeskedésre, de tök mindegy igazából, nem tudják egymást elengedni, akár barátok, akár ellenségek, egymásban látják meg úgy a saját életüknek az értelmét is. És ez tök érdekes, és nekem ez így másodikra állt jobban össze. Meg, hát, ami szerintem a veszélyes ezekben a túlzásokban, meg az ilyen metaforikus, allegorikus szintre emelésére a filmeknek, ugye az, hogy ilyen sterillé válik, hogy elveszti az életszerűségét. És elsőre ez volt a zavaró nekem, hogy tehát amikor az Imbrushoz hasonlítva nem volt annyira életszagú a dolog, nem voltak benne. Mert most az Imbrushoz az mennyivel életszagúbb, hogy egy olyan városban, ami egy ilyen turista telep, basszus, hogy a tizi azt úgy reklámozzák, mintha az egy ilyen csendes kis izé lenne, jaj, de kellemes. Hát én voltam Bűzsbe, bazd, nem tudsz az utcán, kb. Olyan, mint Manhattan. Tehát, hogy ad egy, ad kettő, mi? Ilyen lövöldözés. Tehát, hogy szerintem nem, Imbrushnak nem az az erőssége, hogy az életszerű lenne, hanem az, hogy volt egy ilyen gap ebbe az egész ilyen ilyen gangster filmekben, ugye a Tarantino az addigra már kiátrált ebből az egészből, meg már mással foglalkozott, és akkor jött egy arc, aki ugyanolyan csattanós, ha nem csattanósabb dialógusokat tudott írni, érdekes karakterekkel, tehát hogy nekem itt a Martin McDonagh-nak az ilyen első két filmje, az mondjuk abszolút egy ilyen belépés volt egy ilyen üres térbe, amit a Tarantino az így maga után hagyott. Hát jó, de így most akkor leredukáld arra, hogy itt volt egy piaci űr, szerintem nem azért volt az. Hát jó, nem csak ezért mondom, csak hogy az, hogy... Értem a párhuzamot a Tarantino-val, az tényleg jó, igen. Ja. Hát nem akarom leredukálni, csak hogy szerintem ez valamennyire hozzá, mert ugye mindenki szerintem így az ilyen, ilyen filmes világban azon pörög, hogy jó a Tarantinónak, hát a Ponyvaregény meg a Kutyaszorítóban, aztán mit tudom én, hogy azért többi filmet aztán eléggé leírják. És így tényleg ja. Az van, hogy van az emberekben valószínűleg egy ilyen gangster romantika, amit ez az In Bruges szerintem tök jól kielégített. Tehát, hogy Nekem még eszembe jutott egy valami, ami egy kicsit ilyen távoli asszociáció valószínűleg, de van egy norvég film, aminek az a címe, hogy Den Brysomme Mann, ami ahol úgy van, hogy The Bothersome Man, ami magyarul fogalmam sincs, hogy lett lefordítva. Azt hittem, hogy ezért fogod mondani a In Order of Disappearance. Nem. De azért jutott eszembe ez a film, mert ez igazából egy ilyen disztópia, ami arról szól, hogy van egy fickó, aki valahogy, nem emlékszem pontosan, hogy jön rá, vagy hogy keveredik bele, de hogy így rájön, hogy nincsenek, hogy egy olyan világban él, ahol nincsenek érzések, nincsenek erős reakciók, nincs se eleje, se vége a dolgoknak. Nincs halál. Nincs halál, nem lehet meghalni, nem hagyják az embert szabadon dönteni a saját akaratáról tulajdonképpen, ami egy nagyon szép allegória Norvégiára, és... Azt akartam mondani, hogy ez Norvégia. Igen, ez mindenkinek ez a megfejtése. De hogy azt akartam mondani, hogy ebben az egyik első ilyen nagyon desperate dolog, amit csinál ez az ember, az az, hogy a munkahelyen a papírvágóval, vagy nem is tudom mivel, levágja az egyik ujját. Nem is emlékszem. Azért, hogy egyrészt, hogy érezzem valamit, másrészt, hogy reakciókat váltson ki az emberekből, és hogy ezek után ugye egyre durvább dolgokat csinál, például mit tudom én, kiugrik az ablakon, meg a metró alá esik, de hogy így nem tud meghalni, csak újra és újra ugye feláll, és megy tovább, és ugye történnek a dolgok tovább, és tovább, és tovább, és tovább. Na mindegy, de hogy ez jutott eszembe, hogy ez az ilyen, tényleg ezek az ilyen nagyon desperátus kétségbe esett hát ilyen nem is tudom, eszközök, amikhez az ember nyúl, és hogy lehet, hogy nekem ezért nem is tűnt annyira furcsának ez az új levágós, mert hogy... Mindenki levágna a saját ujját egy kicsit. Hát nem csak, hogy szerintem ez egy ilyen, igen, ez egy ilyen jele annak, hogy jó, csináljunk valami drasztikusat.
Igen, ez igaz. Váltsunk ki valami reakciót. Hergeljük a másikat. Hát igen, valószínűleg te több ilyen drasztikus dolgot lát. Nekem azért ilyen, ezek azért így idegenül hatnak, de igazod lehet, hogy... Mondjuk, igen, az is lehet. Az is lehet, hogy ilyen. Ja, hát ki tudja, most nem mondom már megint, hogy a munkámból adódóan, mert most már elterjedt, hogy prostituált vagyok, de... Azt hagyjuk is így, igen. Állítólag. Ja. A másik ilyen megfigyelésem, hogy, hogy ugye Colm azt mondja magáról, hogy ő most valami örök dolgot akar hátrahagyni, és ezért szakít a Pedrickkel. A Pedricknek meg ugye az arcpolitikája meg az, hogy ő kedves akar lenni így a környezetében élőkkel, szóval az egyiknek az élet célja az az, hogy nyomot hagyjon, a másiknak meg az, Egy jó életet éljen. Hogy igen, hogy egy ilyen boldog és szeretettel körülvett életben éljen. Mindfulness. Ami mi ugye... Mindfulness, ez. Ja, ugye az élet értelmének a boncolgatása, és igazából bennem az fogalmazódott meg, hogy ha ezt levetítjük a mai világra, akkor az, hogy ugye ne próbálj mindenképp egyedül lenni, ne akarj valami mindenre nyomot hagyni, vagy ne az értékteremtés legyen a fő fókusz, hanem az csak, hogy így békésen el tud fogadni a sorsodat, meg el tud fogadni a környezetedet, az egy ma egy ilyen relevánsabb értéknek tűnik. Tehát nem véletlen szerintem, hogy Pedrik a főszereplő, inkább, mint a Colm. Szerintem az ő értékei ma jobban hiányoznak és értékesebbek, mint a Colmé. Egyetértek. Egyetért. Ezt szerintem már többször említettük ugye itt, hogy nagyon sokszor érzi azt az ember szerintem a mai világban, hogy ha nem alkot valami maradandót, akkor egy senki. Hogyha nem hagy nyomot maga után, akkor egy senki, és hogy lehet, hogy ez amúgy természetesen jön abból a tényből, hogy annyi milliárdan vagyunk már a Földön, hogy baromi nehéz tényleg valakinek lenni. Igen. Kitűnni és valakinek lenni. Mondjuk ez az egészet egy publikált podcast kereteiben. Hát jó. Én például ezt abszolút nem érzem, ez szerintem Marcinak a... Falsága. Nem a falsága, csak hogy szerintem ez inkább benned van meg. Bennem ez egy kicsit máshogyan nem tudom, fogalmazódik meg. De ettől függetlenül ez szerintem egy baromi releváns téma manapság, ilyen. Egyetértek. Én sem úgy azt érzem, hogy inkább ugye a Colm féle alkat vagyok, hogy próbálok valamit kezdeni, ilyen örök érvényűt létrehozni, de közben ez ugye egy csomó kínnal jár, meg igazából egy ilyen erőlködés. Szóval, hát jó, hát most azért nem kéne, ez nem egy... Nem egy ilyen kellemes kiutazás az, hogy valami maradandót tegyen le az ember a... Persze, nem, ez szükségszerű szerintem is. Csak hogy kell-e ezen erőlködni, vagy meg lehet-e tanulni Pedriktől ezt? Na minden. Ezt lehet-e fájdalommentesen csinálni, ezt lehet-e úgy csinálni, hogy megtartod az életben a társaidat hozzá, vagy hogy ez feltétlenül egy ilyen magányos farkasnak kell lenni. Hát igen, kérdés az, hogy van itt egy olyan út, ami így kicsit mindkettőt ötvözi. Igen. Ugye mindig ez a hízi, hogy a zsenik azok őrültek, bla bla bla, meg hogy ugye, hogy alkoholisták, drogosok, nem tudnak megmaradni senki mellett, stb. Hogy most a kérdés, hogy ez egyáltalán igaz-e, szerintem nem. Másrészt meg a jó ég tudja. Most ki vagyok én, hogy megfejtsem ezt. Én Zseni. De a Zseniről meg már volt podcastetek, úgyhogy. Arról már volt. Ajánljuk. Igen. Jó. Én ennyit mondanék még. Ez nagyon érdekes gondolatok. Hát jó, és kicsit jobban be tudtunk legalább mérni. Jó volt. Csak nem tudom, ezt a támnél, mint hogy jelenjen meg, hogy akkor most Elnézést. Pádrik sétál a, nem tudom, a frontvonalon a lövészárkokba, vagy? Nem rossz lett. Fiacskák között. Jó, menjünk át a lövészárkokba, aztán ezt is kitaláljuk. Igen. Jó, na hát ugye folytatjuk az Oscar filmes sorozatunkat, ugye, és most érte Dani is végre a Nyugaton a helyzet változatlanhoz. Ugye a filmről azt kell tudni, hogy ez már az egyik ilyen
a filmtörténelem hajnalán ez már megjelent, ugye 1930-ban már megfilmesítették a könyvet, ami 27-es talán, vagy nem emlékszel? 27-es, úgy emlékszem. 27-es könyv, 30-ban megfilmesítették, meg is nyerte a legjobb film Oscart, aztán megfilmesítették 1970-ben is, és most akkor végül tavaly is. Még hát ami szerintem érdekessé teszi ezt az egészet, meg ami a könyvet mindenképp annó érdekessé tette, az az, hogy talán ez volt az első olyan könyv, ami a háborút azt nem dicsőítette, és ez ugye Németországban ez különösen egy ilyen fontos téma volt, és a filmben is megjelenik, hát ebbe az újba szerintem kicsit kevésbé, mint a régibe. Én a 30-asot láttam, a 70-eset azt nem, tehát arról nem tudok nyilatkozni, de hogy a régibe ott nagyon, nagyon, nagyon nagy hangsúly van az elén azon, hogy mennyire lenyűgözi a német fiatalokat, hogy itt jönnek a fényes egyenruhákba, meg sisak, meg itt van a katonák, és hogy tényleg nagyon, nagyon akarnak a frontra menni. És ugye, hát ezt megcsináltak ezt a filmet, de még ennek ellenére is azért még a második világháborúban is sikerült belovalni a lakosságot ebbe a háború romantizálásban. Ezt már másodszor futok bele ebbe a szóba, de hogyan mondják ezt normálisan magyarul? Nem, sosem tudom, hogy romantizál, vagy romantizál, vagy... Hát én sem tudom. Na, teljesen mindegy. Romantizálás, szerintem az jó. Igen, jó lesz. Hát így. Jó, legyen így, legyen így. Nekem is ez volt a leghihetetlenebb, amikor rájöttem így az idővonalakra, hogy ezt a filmet, meg amikor ez akkor jelent meg könyv, meg filmformátumban is, és akkor nyilván szenzáció is volt, hogy ezt megnézve, meg felfogva, hogy voltak képesek még egy háborút elindítani nem sokkal később. Hát jó, hát az megvan. Tehát, hogy ugyebár ebben a filmben is, ugye a végén ugye ott van egy ilyen hatalmas offenzíva, aminek már semmi tétje, de hogy ugyebár azok, akik hazamentek ebből a háborúból, sajnos azzal szembesültek, hogy ugyebár ott közben Németországban volt egy rendszerváltás, és ez a szocialista kormány, ez kb. Úgy kezelte a veteránokat, mint egy darab szar, tehát hogy tényleg voltak ilyen esetek, hogy leszálltak a vonatról, és akkor jöttek ilyen szocikomcsi arcok, és akkor ott letépték a rangjelzéseket, meg nem tudom, tehát hogy nem elég, hogy ezek a katonák, ezek ott voltak évekig, ugye sokan az életüket áldozták egy bizonyos hogy hívjákért, kaz, egy ilyen egy ügyért, igen, köszönöm szépen, és akkor arra jönnek haza, hogy valami hála, vagy valami eredmény, hanem még hogy ők így a párja is, és ugyebár hát bennük azért volt még egy olyan, hogy ez nem volt bennük lejátszva, és inkább elárulva érezték magukat, azért ott az egész náci mozgalom úgy kibontakozni, ahogy. Tehát nagyon-nagyon tudatosan rájátszottak erre a rétegre, akik ugye ezt átélték. Aha. Szóval így tudott nagyjából. Igen, meg a filmben is mondják, amikor békét kötnek a franciákkal, hogy azért egy méltányosabb béke az jobb lenne. És ott éreztem én is azt, hogy az valószínűleg történelmileg is jobb lett volna. Igen, hogy... hát, ez biztos. Na igen, de hogy erről akartam egy kicsit én most itt okoskodni, megfejtést igényeltetni akár tőletek, akár a hallgatóságtól, hogy hát most így ugye kicsit most így felfrissítettem így a fejembe így az eseményeket, de hogyha valakit ez nagyon érdekel összefüggéseiben, akkor tudom ajánlani nagyon a Wikipédiát. Nem a Wikipédiát, de mondjuk az se rossz kezdetnek, de hogy a Henry Kissingernek a Diplomacy című könyvét, hatalmas könyv, és ugye ott is azt hiszem a német egységtől a nem tudom, vietnámi háborúig így végigvezeti az eseményeket, hogy mi hogyan függ össze mivel. És igen, ez az érdekes nekem, hogy ugyebár itt ebben a filmben
itt megjelennek ezek a béketárgyalások, ugye, és akkor megy a német küldöttség, és ugye a francia küldöttség meg elég pökhendi, tehát hogy ott ugye abszolút erőből tárgyalnak a németekkel, és hát igen, és ahogy mondtad, ugye felismerül, hogy hát ez a béke, ez lehet, hogy ez nem lesz olyan jó, ami tényleg nem is lett az, de ugye már ennek is van egy kontextusa, ugye a német egység megalakulása, egység és Németország az ugye 1871-ben ugye volt a francia-porosz háború, és ugye az zárult úgy, hogy ugye a poroszok azok lemosták a franciákat, és aztán még hogy egy ilyen extra megalázást is tegyenek bele, még ugye még Versailles-ban kiáltották ki a német birodalmat. Tehát az volt az még előtt egy másik döfés volt. Tehát, hogy igen, nem csak, hogy legyőzték, de még úgy jól, még rájuk is köptek. De ugye miért tették, vagy miért van ez? Mert ugye most akkor ennek tükrében az értető, hogy most akkor a franciák ugye visszavágnak. Jó, igen, de akkor menjünk tovább, akkor meg ugye mi történt ezelőtt 70-80 évvel, meg ugye Napóleon végigment Európán. Tehát akkor meg, szóval így mindig adjuk a pofont egymásnak, és hogy az érdekel engem, hogy van-e ennek egyáltalán vége, lehet-e ennek megállt parancsolni, mert azt látom, vagy hát hogy a történelem során, hogy az jön ki, hogy nem. Most nekem erről mindig azt a gondolatom, nem arra, úgyhogy félbeszakítalak, vagy hogy én azt nem értem soha, amikor ilyen aktuál politikai történések vannak, hogy lehet az, hogy mindenki most már azért a fejlett világban jár iskolába, is tankötelezettség van, kötelező történelemoktatás van, aminek elméletileg ugye az lenne a lényege, hogy te átlásd ezeket a folyamatokat, hogy valamiféle, nem tudom, kialakuljon benned egy ilyen, nem is tudom, rálátása arra, hogy bizonyos dolgoknak milyen következményei vannak, és hogy a dolgok hogy függenek össze, és hogy én arra nagyon emlékszem, hogy ez pont az első világháború kapcsán tanultuk meg a különbséget az iskolában a háború oka és a háború indoka között, mint hogy az első világháborúnál ugye az a merénylet, a bizonyos szarajevói merénylet volt ugye az indok, de hogy valójában nem az volt az oka a háborúnak, nem amiatt tört ki, de az volt egy jó indok arra, hogy el lehessen kezdeni ezt az egészet. És hogy én azt látom, hogy ezt elmész az iskolában, megtanulod, de aztán így valahogy mégsem... Hát nem, mégsem tanulják meg elegem, mert utána mégis be lehet az embereket hülyíteni. Ez nem behűítés, hanem ez itt a... Nem, mert ez szerintem abszolút, ez az ilyen van az értelem és az érzelem. És most nem a Jane Austenről akarok beszélni, hanem... Pedig arról is kéne. Hát arról is kéne, és majd fogunk is, de hogy érted, most például azért Magyarországon itt ugye azt nagyon jól látjuk, hogy még a mai napig téma, ez ugye most is kijött, vagy kijön ez a trianonos dokumentumfilm, ez a béke, tehát hogy ez a mai napig ott van a levegőben, és érted, hogyha logikusan végig gondolja az ember, hogy jó, hát most Horvátország tényleg miért tartozott Magyarországhoz, semmi kulturális, stb., de hogy az érzelmi részben meg tényleg az szerintem megvan a legtöbb magyarban, hogy egy tüske azért bennmaradt. Tehát hogy más hatalmak döntsenek nemzetek sorsa felett. Erre még mindig azt mondom, hogy ezzel az erővel jöhetnének a, mit tudom én, olaszok Magyarországra, és mondhatnák, hogy na kérem szépen vissza Pannóniát, meg jöhetnének a vikingek, mit tudom én, Skóciába, és mondhatnák, hogy kérem szépen vissza Skóciát, mert még mindig nem tettem túl magam azon, hogy én azt nem tarthattam meg, pont. Hát és persze. Szerintem ez tényleg egy örökre... Hát igen, de... És ez lenne a lényeg a történelem oktatásnak. Ez lenne a lényeg a történelem oktatásnak, hogy ezt felfogd, hogy igen, történt már ilyen korábban, és nézd meg, hova vezetett. Engedd el. Hát igen, de hogy ezt mondom, hogy szerintem így értelmileg nem olyan nehéz ezt felfogni, csak aztán úgy érzelmileg viszont a sokkal, sokkal fontosabb az érzelmi befolyás, mint az értelmi. És ugye ezek a kérdések, ezek mondjuk politikailag teljesen jól használhatóak, mondjuk hát politikai nyereségszerzésre. Nem lehet használni, hogyha normálisan
De lehet, mert ez az érzelmekre hat, és amiről te beszélsz, az értelemre hat, és ez nagyon, nagyon... Egyet. Szerintem, vagy nem tudom, lehet, hogy csak én nekem volt szerencsém a történelem tanáraimmal, de nálunk azért szerintem eléggé minden eszközt kihasználtak arra, hogy ábrázolják ezeknek a háborúknak a borzalmait is, meg az érzelmi oldalát is, és megmutassák azt, hogy mi lesz belőle, hogyha te ezt nem engeded el, és hogyha te folyamatosan visszaütsz, és visszaütsz, és visszaütsz, meg mindenki más is folyamatosan visszaüt, ahelyett, hogy próbálna egy kompromisszumot keresni, egy megoldást keresni, elengedni a... Hát azért ezt nem mondanám a történelmi oktatás nyokába, mert itt gyakorlatilag ilyen megbocsátás, meg ilyen érzésre kéne tanítani, amit azért nem hiszem, hogy egy tanárnak kell megtennie. Nem feltétlenül, csak hogy szerintem ez tök jól lehetne ábrázolni és használni, és nem tesszük. És ez szomorú. Igen, de ez érzékenyítés kell, ez művészet kell, ez kultúra kell. Na jó, és akkor itt van ez. Az értelemre hat, és itt igazat adok a Marcinak, hogy ezt értelmi eszközökkel nem lehet elég. Jó, de akkor meg itt van ez a film, ami elméletileg, vagy ez a három film, ugye, meg egy könyv. Hát igen, és az a durva, hogy ezek se érik el. Tehát és ezek sem érik el. Hát mert nem csak ez a három van, hanem azóta van jó pár, bár a kérdés az, hogy azért, hogy most tényleg így engem az foglalkoztat, hogy ebbe a háborús műfajba, ugye mi az, ami, tehát hogy milyen értékek jelennek meg egyáltalán. Mert ugye a nyugaton állított változatlan, az ugye, tehát akkoriban az azért volt újdonság, mert ugye az volt az első ilyen, ami egy ilyen antiháborús mű volt. Nekem, amikor megnéztem, nekem azért volt ez újdonság, mert alapból már ugye nem a szarrájáratot második világháborúval foglalkozik, és nem a szövetséges oldalt mutatja, hanem a németet. Tehát, hogy nekem ez a kettő és volt. És szerintem nekem még az a gondolat jutott eszembe, hogy amiatt is fontos, főleg így a második világháború után, mert a 70-es meg a mostani remake, azért is fontos szerintem, mert a második világháború kapcsán szerintem nehéz bemutatni a német katonáknak a szenvedéseit, mert hogy olyan bűnöket követett el Németország, ami miatt nem fogsz tudni teljesen és őszintén azonosulni a szenvedéseikkel. Míg az első világháborúban, hát, ugye ez ki van véve az egyenletből nagyjából. Tudná, csak ugye ez tabu, ez igen, teljesen tabu. Ez tehát, tabu. Hogy... Igen, és ugye miatt szerintem baromi jó, hogy újra van ez a film forgatva, és újra egy olyan korosztálynak nyilván szerintem egy, nem tudom, átlag 19 éves nem fog szívesen leülni megnézni a 70-es vagy a 30-as verziót. A mostanit meg lehet, hogy leül, és azt mondja, hogy ebbe cool a zene, vagy ami egyébként tényleg cool. Baromi cool benne a zene, ezt jegyezzük meg. Igen. Nem tudom, nekem ez újra nem tetszett. Nem tetszett? Nem, nekem ilyen túl modern volt. Szóval nekem azt tetszett pont, hogy egy ilyen kicsit ilyen modernebb... Írtóhatásos volt, szerintem. Jó volt az egészben, de oké. Okay. Magában, önmagát nézve szerintem jó volt, csak én nekem erősebb lett volna ez a film, hogyha még ez sincs. Hát jó lehet, de hát... Na, tehát, hogy... Nem tudom, hogy most mit mondjak előbb. Hogyha van valami, még valami véleményed, meghallgatnám a véleményed, aztán megmondanám, hogy nekem... Hogy nem jó. Nem, csak hogy ugye... Ugye a régi kontextusában egy kicsit mesélnék. Hogy... Jó, nekem is ez volt az egyik nagyon erős dolog a filmben, hogy az első világháború, ahol ugye szerintem azért jó az első világháborúról beszélni, mert ott nincs ideó, vagy én ebben a filmben sem éreztem én ideológiai különbségeket. Tehát ott a szövetségesek, meg a németek között, Antant lenne az inkább szövetséges. Antant, ezt a szövetséget, igen. Hogy itt ideológiai szemlélet annyira nincs, mint a másodikban, sőt, hát abszolút egyáltalán nincs, hanem itt az van, hogy itt népek küzdenek a saját hazájukért, és ez is tökre átjön a filmben, hogy a franciák meg a németek között gyakorlatilag ilyen hajszányi különbségek vannak csak, és éppen amúgy meg abba is hagyhatnák a harcot, ugye vannak is ilyen jelenetek, amikor így nézik egymást, hogy nagyon akkor most amúgy meg lehet-e oldani ezt konfliktus nélkül, mert nem gyűlölik egymást, meg nem gondolnak nagyon mást a világról, hanem egyszerűen a sors az úgy hozta, hogy nekik szemben kell állniuk, ami ráadásul messze nem saját egyéni döntésük volt. Ez az egyik, amiért kurva jó az a film, meg a másik az szerintem, hogy
így tényleg ilyen megalkovás nélkül csak a negatív oldalt mutatja a háborúnak, és olyan szinten, hogy még csak így nem is próbál úgy viselkedni, mint egy film, hogy így nagyon kevés azonosulási pontot ad szerintem a szereplőkkel, és jó, persze így megbarátkozunk, meg megszeretjük a szereplőinket, de nagyon keveset tudunk meg róluk. Most azon kívül, hogy egyik tanul, a másik meg nem tanul, meg hogy így van gyereke otthon, meg nincs gyereke otthon, azon kívül így nagyon keveset tudunk meg róluk, mert nem is szükséges, mert igazából egy ilyen arctalan emberek, hogy bárki lehetne, és az a fontos, igen, hogy mi is lehetnénk. igen. Szerintem ezektől volt erős, meg persze amúgy iszonyat jó a rendezés. Nekem meg jó volt ez az ötlet, hogy ilyen ciklusban rendezik, hogy az elején megmutatják, hogy meghal egy ember, annak a ruháját megkapja a következő katon, és aztán a végén meghal, és újra is leszedik a dögcédulát, meg jön egy újabb fiatal srác, aki meg viszi haza ezt. És ugye tudjuk, hogy a ciklusnak van folytatása egy második világháborúban. Igen. Hát jó, igen, ez egyetértek, csak nekem még viszont annyiba tér el a vélemény arra az egész, hogy ugye, szóval én egy a fejembe így nagyon hasonlítottam így a 30-os, amikor néztem ezt az új verziót, és hogy az a nagyon lényeges különbség, ugye, hogy a régi, az szerintem most lehet, hogy az eszközök fejlettsége és hiánya miatt, vagy lehet, hogy tudatosan, de hogy az abszolút akciómentes. Tehát, hogy és pont ettől nagyon erős az egész, hogy nincsenek is ilyen izékén kirohanások, jó, talán egy van, mert ugye az emlékszem, hogy az, amikor ebbe az árokba verekszik a német katona a franciával, és akkor egyik meghal, és akkor ott várnak, nem tudom, az mondjuk megvan. De hogy a réginek pont ez a lényege szerintem, hogy ücsörögnek a izét ezekben az ásott barakkokban, a lövészárokban, nem történik semmi, és hogy teljesen így belefásulnak, nem érdekli őket semmi, és egy ilyen végtelen unalom, de ez ami egy ilyen lelkileg megtörő unalom. És, ezt szerintem csak azt akartam mondani gyorsan, hogy szerintem ebből a szempontból érdekes, hogy a címválasztás, mert az sokkal jobban tükrözi igen. ezt, mint hát a igen. modern filmben, ahol pont, hogy... Hát ugye pont, hogy változik állandóan a helyzet. Ja, igen. Ez az, hogy nyugaton, hogy van... A helyzet vált. Hogy nem, ja. hogy nyugaton, a nyugati fronton... Nézd már, yes. Tehát semmi újdonság. Nincs hír, igen. Hát igen, tehát, hogy így nem történik semmi. Tehát, igen. Hogy így, igen. Viszont, ugye, on the western, igen, tehát, hogy itt viszont ugye ebben a modernben, hát ebben itt azért folyamatosan történnek a dolgok. Igen, igen, és hogy ez az, hogy engem ez zavart egy kicsit, hogy ez, történtek a dolgok? Hát az hogy izé, hogy nem tudom, ez szerintem megvan mindenkiben, hogy nézem mondjuk a horrorfilmekre a legtipikusabb ez, hogy rohan a főhős, vagy főhősnő, és akkor, de miért megy oda, hát miért zárja be az ajtót, és így nekem is itt ebbe a filmbe így volt egy kicsit ilyen, hogy így megy, és akkor, de most miért ugrik el, vagy miért nem lői le ezt, meg azt, vagy, tehát így hogy és azáltal, hogy így szerintem a nézőt így belehúzza ebbe a játékba, így már a saját célja ellen dolgozik, tehát hogy valamennyire mégiscsak így behúzza az embert a háborúba. Aha, és ez az, ami a régiben abszolút nem volt. Tehát, hogy ott semmi olyan pont volt, amivel te belekívántad volna magad, mert tényleg annyira... Viszont közben annyira meg szerintem baromi jól mutatja ilyen erőfölény, vagy erőbeli különbségeket, az eszközöket, ezeknek a borzalmát, hogy ez például ugye nagyon sok olyan fegyver volt az első világháborúban, amit akkor is ott vetettek be először, aminek nem tudták a hosszú távú következményeit, aminek nem tudták pontosan a hatását se arra, aki használja a fegyvert, se arra, aki ellen használják a fegyvert. És ugye ezt szerintem viszont jól bemutatja. Tehát ugye ez szerintem ütős volt benne, ugye a lángszórók azok szerintem azok a részek borzasztóak voltak. Hát ez kemény volt az a lángszórózás, igen. Meg ugye a füst, vagy gáz, bocsánat, meg az ilyesmi. De miért, ez a gáz, ez nem is pont, hogy ez nem jelent meg. Mi? De hát amikor bemennek abba a raktárba, és ott mindenki halott. Ja, tényleg, jó, basszus, igen. Jó, igen, tényleg. S a többi. Felegyen. Mindegy, csak hogy ez szerintem tök jól ábrázolta, és hogy lehet, hogy mondjuk a mai embernek erre szüksége van úgymond ahhoz, hogy
Hogy ebben jobban belelásson. Hát de nem tudom, mert hogy... Vagy hogy egyáltalán lekösse a film, és végignézze, és a film elérhesse a célját, mert lehet, hogyha most ezt ugyanúgy leforgatták volna, mint hogy a 30-asot, akkor senki nem üli végig, és akkor nem éri el a célközönséget az, amit mondani akar. Lehet egyébként, de azért nekem most tetszett, amit a Marci mondott a 30-asról, mert tényleg még rosszabbul hangzik. Hát ajánlom, meg még, amit még akartam mondani, a különbségként az, hogy a régi, az nem néz máshova. Tehát, hogy ott végig ott vagyunk a lövészárokban. Nincs az a diplomáciai szál, meg nincs a tábornoknak a vacsorázgatása, semmi. Tehát, hogy ott vagyunk. És mondjuk nekem még az tetszik a régibe jobban ennél, hogy mondjuk ott ez a Kaczynski, ugye, aki így a mentora, így a, nem tudom, hogy hívják, Paul talán, vagy hogy hívják a főhőst, emlékeztek? Paul? Igen. Igen, hogy mondjuk ott tényleg egy ilyen egyszerű fickó, érezhető a korkülönbség. Nekem az volt a baj itt ebben az újban, hogy volt ott ez a másik bajszos passzos, és például a kettőt azt én full összekevertem. Igen, tehát, nem hogy, ez volt. Tehát, hogy nagyon egyformák. Itt volt ez a fickó, hogy látszik rajta, hogy ő már ott van a fronton egy ideje, és gyakran inkább ilyen komikus is volt. Tehát, hogy ugye a régiben az elején, amikor megjönnek ezek az újoncok a frontra, az mondja, hogy mennek, ők vezeti ez a Kaczynski ezeket a srácokat, és akkor így egyszer csak így van valami robbanás, és így az összes újonc így levetődik a földre, mindenki így beszarul, meg csak így áll, és akkor így jó, hát ez nem is itt volt, mit izgultuk. Tehát hogy tényleg így ilyen tök flagma figura, de hogy ilyen egyszerű, de kedves, és még tényleg ilyen szerethető karakter. Most nekem ez az újban ez így annyira nem volt meg. Aha. Tehát, hogy inkább úgy éreztem, hogy jó, oké, ilyen bajtársak, de hogy így nincs ilyen hierarchiát, vagy hogy ilyen tiszteletet, azt így nem éreztem, vagy így nem éreztem indokoltnak, hogy miért szeretik annyira ezt a figurát. Aha. De hogy a régiben abszolút érzem, hogy ott azért, hogy ott... Hát én itt az elején éreztem, hogy ott ugye mindenki más, aki fölöttük áll, az így nem törődik velük, sőt, hát még így meg is nehezik. Igen, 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 de hogy... Meg az egyetlen, aki valamennyi segített elő. Ja, de aztán régiben ütök, hogy már tényleg már úgy beflegmulnak, hogy már a kiképzés ott hosszabb, vagy ott van erről az egész, hogy ott a kiképző örmester az milyen szemét, és aztán ott izé, hogy ott megjön ő is ott a frontra, és akkor ott elkezd vakoszkodni, aztán így elküldik kb. A frontba, hogy jó, adjon már magad, ki vagy te itt. Nekem meg az volt a döbbenet, hogy szinte nem is volt kiképzés, és úgy küldték ki. Ez nem is volt benne az újban, de hogy... Igen. Hogy ott az a régi ezt többet időzik el ezzel. Tehát na mindegy, én azt tudom mondani, hogy én ajánlom a régit megtekintésre, ugye az volt nekem így az érdekes, vagy hogy azt csináltuk kísérletképpen, hogy a tavalyi évvel ellentétben most nem néztük meg a régit, tehát hogy Anita például úgy nézte ezt az újat, hogy nem látta egyik régi filmet sem, és kíváncsi voltam, hogy mi lesz így a reakció, és hát úgy láttam, hogy annak ellenére, hogy rendkívül depresszív volt, így azért mégis tetszett, ugye? Igen, szerintem rendben volt a film, de nyilván ugye nincsen meg az összehasonlítási alap, mint amikor, nem tudom, a West Side Story, vagy Elvis, vagy nem tudom, tehát hogy az összes filmet általában, hogyha kijön valami remek, akkor úgy nézzük meg, hogy előtte, vagy először, vagy újra, tehát hogy felfrissítjük ugye a régi verziót. Igen, és igen. Ez egy érdekes kísérlet volt. Ez mondjuk ez jól működ, de... És egyébként nagyon felkeltette az érdeklődésemet, szóval nagyon szeretném elolvasni és megnézni a régieket is, de most ennek így nem igazán, nincs itt a helye az életemben jelenleg. Úgyhogy... Nincs is el? Még a háborúnak egyre inkább itt van a helye az életünkben. Ezt azért reméljük. Én is gondolkodtam, hogy mennyire van üzenetérték annak, hogy most kijött ez a film. Abszolút. Nekem olyan értelemben nagyon is, mert amúgy én lefolytatok ilyen beszélgetéseket most, vagy ez elmúlt egy évben folytattam ilyen beszélgetéseket emberekkel, hogy mi lenne, hogyha bevonulnánk egy háborúba, vagy ebbe a háborúba, hogy akkor ki maradna, ki menne, vagy mennyire tudod elképzelni, hogy részt vesz egy ilyen harcba. Hát most így, én mondtam olyat, hogy én el tudom képzelni, hogy részt vegyek, de így most azért így nagyon elvette a kedvem. Na jó, na, hát akkor jó, akkor ez... Szerintem ez lenne a célja és az értelme. Igen, mert hogy még így, ha azt érezni, hogy bármilyen ráhatásra lehet az embernek, hogy csatára, de így ebből a filmből is az látszott, hogy semmi, ez ilyen szerencse az egész. Szerencse az egész, igen.
és ki vagy szolgáltatva az országodnak az erőt. Ja, nem egy Counter-Strike, hogy ott elkezdesz ugra-bugrálni, frame hiba, vagy nem is tudom, hogy... És hogy tényleg ugye főleg a végén ott van az a jelenet, amikor az utolsó 10 percre még visszaküldik őket kb. A csatatérre, vagy az árokba, hogy ott látszik igazán, hogy így annyira érdektelen ugye az ember élet, és hogy annyira jelentéktelen, és hogy oké, nem mész oda meghalni, hát akkor lelövünk itt, annyira mindegy. Olyan szenárió nincs, hogy te ebből győztesen jössz ki. És ez szerintem egy nagyon fontos üzenete egy ilyen háborús filmnek, hogy akárhogy is, ebből te vagy megnyomorodottan, vagy halottan fogsz kijönni. És hogy vajon mennyi dicsőség van abban, hogyha győztesen jössz ki egy háborúból, amikor annyi embert megöltél, és annyira tönkreteszed a lelked vele. Nincs olyan... Szerintem az pszichopatának kell lenni, hogy ezek a dolgok ne érintsenek meg, az, hogy elkövetsz egy gyilkosságot, az, hogy ilyen mennyiségben követsz egy gyilkosságot. Vagy pont az ilyesmit tesz pszichopatává, nem? Vagy az ilyesmit tesz pszichopatává, igen. Hát szerintem, ezt már mondtam egy csomószor, de hogy szerintem, hogyha megölsz egy embert, utána kész. Tehát, hogy átlépte egy határt, és akkor utána már nem foglalkozol a következővel. Bárhogy is érted meg az elsőt, akár hát jó, most ezt nem csak hogy azt mondom, hogyha egyszer már megcsináltad, akkor megcsinálod kétszer-háromszor is. Hogy ott is vannak azért minősített esetlenek. Helyben le kell szúrnod szemtől szemben. Ezt akartam mondani, igen. Hogy ennek azért vannak ezek a... Hogy nem mindegy, hogy lelövöd 200 méterről, vagy ott vagy, és leszúrod, és nem tudod megölni, és akkor még próbálod elhallgatni, meg úristen, mit tettem, meg stb. Szóval... Ja, sőt, most már olyan is van, hogy megnyomsz egy gombot, és megölöd. Erre szerintem sokkal többen képesek, mint ha agyonütni. Ja, egy ilyen absztrakció. Igen. Aha, hát igen. Ja. Igen. Egyébként még azt jutott erről eszembe, mert most hirtelen van az a dán film, hogy Brödre, vagyis dánul biztos, hogy Blöl, ami azt jelenti, hogy fivérek, és azt hiszem, hogy ennek készült egy Natalie Portman-es remake-je is Amerikában pár éve, amit nem láttam, mert állítólag. Mert az szöztre. Nem, férfiakról szól, de szóval szerintem az a, vagy hát abban ugye az a cselekmény, hogy ez már modern korban játszódik, afgán háború, ha jól emlékszem, és ott igazából egyetlen egy ilyen közeli konfliktusra helyeződik a hangsúly, amikor egy embert hadifogságba ejtenek, és azt mondják neki az afgán fogvatartói, hogy vagy agyonütöd ezzel a vas csővel a barátodat, akivel eddig ültél a cellában, vagy pedig lelövünk, és fogja és agyonüti a társát. És hogy utána ezzel ugye visszamegy, és hogy nem képes normális életet élni, mert annyira szétbarmolja a lelkét ez az egész. Igen. És hogy szerintem ez is tök szépen, hát nem tudom, megmutatja. Tök szép, hát igen. De hogy szerintem ez egy szép film, csak baromi rosszul aludtam utána, nem tudom, kb. 2 hónapig. De igen. Jó. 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 Csak azt akartam mondani, hogy fontosak ezek a filmek, hát szerintem. Fontosak. Háború prevenció szempontjából. Igen. És hogy milyen érdekes, hogy ebben azért relatíve kevés van. Vagy mennyit beszélünk a drogprevencióról, meg az ilyesmiről, aztán... A drogos podcast is már a levegőben sok ideje. Jó, az elmúlt évtizedekben nem éreztük ezt releváns problémának. Hát de miről beszélünk? Hát jönnek a háborús filmek, mint az állat, csak... Csak ilyen érdekesség. Jó, szóval az ember ilyen kalandfilmként tekintett már. Igen, igen, pontosan. Hát... Meg sokkal személyesebbek általában, mert minthogy, ahogy te is mondod, hogy itt ilyen arctalanabbnak tűnik, tehát hogy azt akarja ábrázolni, hogy bárki lehet. Ugye a többi háborús filmen általában eléri azt, hogy azonosulj egy-egy szereplővel, és az ő javukat akard, és jobban fájjon az ő elvesztésük, mint...
ugyanez az 1917, meg a Dunkirk, meg ezekben mindegyik az volt, hogy azért kötődsz a karakterekhez, és az ő javukat akarod. Igen. Hát jó, ez igaz, de hogy én azt akartam csak mondani még, hogy ugye én azt vettem észre, hogy most az elmúlt pár évben nagyon felpörgött ez a fehér orosz film, a Jöjj és lásd, mert úgy látom, hogy ez így szóról szóra jár valahogy, és én is ajánlottam ezt másoknak, és ez valószínűleg hát a legkeményebb háborús film valaha. És hát itt, ott is azért abszolút nincsen semmi szépítés, semmi dicsőítése ennek az egész dolognak. Iszonyat kegyetlenül van megcsinálva az egész. Csak nagyon, nagyon erős idegzetűeknek ajánlom. És hát, hogy azt éreztem, hogy ugye ez a új nyugaton a helyzet változatlan is, egy kicsit így ebbe az irányba próbál elmenni, tehát hogy mutatják a horror, de úgy azért műbb az egész. Mert mondjuk az, ahogy meg van csinálva az a film, az iszonyat kérdelem, mert ott tényleg rendes fegyverekkel lőnek a filmben, meg látod, hogy rendes bombák robbannak, tehát hogy nem ez a izé van, hogy ilyen látványos tűz, meg tudod, ilyen tűzgolyó fel. Nem, csak így izé, látod, hogy repül szét a föld, de hogy meg ilyen fa kidől, meg ilyenek, tehát hogy abszolút izé, és egy kis rácot követ a film, aki be akar állni a partizánokhoz, ugye, hogy harcoljon a nácik ellen, már alapból már a partizánok is már olyan elvetemültek, hogy az valami hihetetlen, és aztán még jönnek a nácik, és így, hát így be van mutatva, hogy így metodikusan legyilkolják egy falunak a lakosságát, írtózatos, és hogy a srác az meg, most ezt nem tudom, hogy ez most igaz-e, de hogy így a film során így beleőszül ebbe az egészbe, tehát ilyen kis fiúként bele, és hogy állítólag az a fasz, ez tényleg megőszült ott a forgatáson olyan volt. És te így nézed, tudod, és így látod, ahogy repülnek a töltények. De, és ilyet nem látsz a filmen sem, mert ugye filmeken úgy az van, hogy tudod, lőnek egyet, valahol lőnek, a másik oldalon valaki eldől, de hogy ennek van valami ízéje, tehát hogy... És ezt ezen a filmen látod, és nagyon kegyetlen. Szóval... Igen, szóval igen, én is érzem ezt, hogy azért egy ilyen esztétikai háló, vagy nem is tudom, egy ilyen védőréteg azért volt a filmben, hogy így... Igen. Tehát, hogy durván van megcsinálva, de az érzed, hogy nem mondjuk az igazság. Kérdés, hogy ez mennyire volt tehát, hogy művészi megfontolás, hogy jól nézzen ki, vagy hogy, tehát, hogy egységes legyen ugye valamilyen szinten a film, és hogy szép legyen látványra, meg mennyire ugye... Hát mi nyilván, de most az is értele, hogy ott a tankok mennek, azért megkomponált, tehát ez majdnem olyan, mint egy igen. ilyen... Egy koreográfia, igen, szóval... De ugye mondjuk ebből a szempontból nagyon értékeltem a filmet, szóval nála úgy nem akartam elütni. Szóval, hogy ebből a szempontból nagyon értékeltem, szerintem szép volt, tehát hogy ilyen borzalmasan szép volt, vagy nem tudom, hogy mondjam. Igen, de lehet, hogy nem lett volna szép, akkor még borzalmasan. Igen. Lehet. Na mindegy, tehát, hogy akkor ezt elmondhatjuk, hogy azért tudjuk ezt is ajánlani, de a régivel összevetve még érdekesebb, és hogyha meg tényleg valaki nem csak a háborútól, de a saját életétől se akarja veszteni a kedvét, annak meg ajánljuk a Jöjj és lásd filmet. Come and see, angolul. És a Dan Brödre című film. És a Dan Brödre, amit mondjuk én sem láttam, de aztán megnézhetjük azt is valamit. Jó, egyszer majd összeszedem magam, és megnézhetjük. Jó. A következő adásban Elvis. Mi? Elvis? De már beszéltünk róla. De Dani nem beszélt róla. Ja, Dani még nem mondta el, hogy rossz volt. Na jó, van akkor. Vagy? Meglátjuk a blondot is. Meglátjuk. Jó, meglátjuk. Jó. Akkor a következő adásban meglátjuk, mi lesz. Köszönjük szépen a kedves figyelmet. Sziasztok. Yeah.